Ja, felső. Sziasztok, srácok! Na, itt vagyok egy GoPro-val. Látjátok, GoPro? Sziasztok! Mondjátok meg, jó a képminőség, mikrofon, ja, most van hozzá olyan víz alatti cucci, szóval ha látjátok, lehet, hogy víz alatt is fogom használni. Például ilyen strandpark. Igen, nem annyira jól csinálja a tévét. Na, itt a szobám. Kicsit kopis van, tudom, de megmutattam magamat is, mert most a új ja, és az az igazi nevem. Janó. És azt akartam megmutatni, hogy milyen szép köreim vannak, várjátok, leszedem őket. Oda viszem, ja, mi van egy kicsi, igen. Ezen a szépségen nem tudok játszani. Ha mondjátok meg, hogy hogy lehet felvenni szerintetek Xboxon videót, akkor azt megköszönném. Na és itt vannak a köreim. Van egy ilyen nagyon szép, ezt barátom adtam neki érte egy radírt. Várjátok, van egy hola. Ezt felveszem. Ott mit is akartam? Ja, ez, és akkor úgy. És akkor egy szépen van megvilágításunk, és így már mindjárt jobban látjátok, hogy szép kis kristály, kicsit meg van törve, de szép, szóval kamszarna fókuszára. Itt van, tetszik. Ja, és azt akartam megmutatni, hogy ha megvilágítjuk, akkor szép sárgán fog világítani. Ezt átveszünk, de ez majd a végén. Na szóval, itt egy nem olyan szép, ez ilyen lila kristály van benne, nem szép, ezt el is veszem. De jó, nagy, jobb, ez nagy. És látjátok, milyen kis kristály darabok vannak rajta. Ez nagyon szép szerintem. Ott, látjátok, nagyon tetszik nekem ez a kristályosodás. Meg van még egy, kaktusz, van kis kaktusz. Gatto hippotoni. Ugye nincs szálka az ujjamra, srácok, mondjátok meg, ha láttok valahol. Meg ott van. Úgy. Meg még van egy ilyen. Ezen van mini arany. Ott. Meg látjátok, hogy milyen szépen csillog. Wow, de amúgy látjátok, milyen szépen csillog? Látjátok? Ugyanilyen szépen csillog, mint a csillagok lennének. Ez is ugyanolyan, nézzétek, ha megvilágítom, akkor ez is szépen csillog így. Lámpa! Látjátok, hogy nem világítja ki a szemeteket, hogyha elveszem azt, hoppá, besötétül, elveszem, kisötétül. Hülye van rajtam, hogy ilyen kamera. Kíváncsi vagyok rá. Jó, ezt lekapcsolom, és akkor most ezt leszedem. Nincs rajtam, azt hittem, van rajta ilyen látok. Tudtok, megnézem a beállításokba, na majd mindegy. Ja, igen, ott világít a kis hosszabbító. Mindjárt jobban látszik, hogy milyen szár. Várjátok, ezt lekapcsolom. Nem látok sokat. A tető. Ezt ha megvilágítom. Tehát, várjatok. Ott van. Látjátok, milyen szép. Mint ha jött kitörne. Az is egy aranyizé.
Na mindegy. Ezt felhúzom. Így. És igazából csak ezt akartam megmutatni. A Roomtour, igen, ott a kontroller, itt a Mixbox Digibox. Nem úgy. Na és igazából legóim is vannak itt. Látjátok, Lego, jó sok Lego. Pisztolyok, kocsik, ott is Lego. Meg kicsis Lego. Elektronyos dolog, porszívó, ott is porszívó, játékgép, pá. Igazából ilyen hangszó. Várjatok, megtudtok valamit. Itt egy ilyen. Tudom, nekem nincs telefonom, amit használni szoktam videózáshoz, az, várjatok, mindjárt jön. Én képzeljétek el, hogy milyen rosszul csináltam. Ezen a szaron csináltam egy tabon. Tudod, hogy milyen rossz volt ezen csinálni? Ezen. Tudod, hogy ezt milyen nehéz volt megtartani? Nem azért szeretem amúgy, mert elég kódomat nem tudjátok. Megmutassam kívülről milyen amúgy a kamera? Nem mutatom, mert nem nézzétek, mit csinál. Na szóval, nekem pontosan ez a sárga van meg. Nincs kép, mindegy. Pontosan az a sárga van meg nekem. Igen, az. De majd úgyis megmutatom videóba a tabon, vagyis egy másik shortsba. Az a sárga van ott meg, várjátok? Az a sárga. Az mindegy, nem is érdekel. Ja, olyan van fehér, olyan fehér van nekem, csak sárgában. Vagyis olyan van nekem, csak sárgában, pontosan dettó ugyanaz. Na mindegy, igazából csak le akartam elmutatni a szobámat, meg hogy jó a képminősége, írjátok meg majd kommentbe. Na a viszontlátásra!